Köszöntelek titeket, drága jó nézőim! Hát a mai terítékre nem más pálya került, mint Epicenter, és már be is foglaljuk a C-kontroll pontot, majd gyors visszavonulásba fogok. De hirtelen valami nesz volt a hátam mögött, úgyhogy gyorsan égetnem kellett azzal az úriemberrel. Jaj, na és már is egy level 3-as fegyóra tettünk szert, na jó, megy a kör idáig. Szép kezdet. Már is itt vagyunk a B-kontroll pontnál, és szürkítjük a zászlót, vagyis hát be is foglaljuk. Ott egy mérnök, aki holtan esik össze, jó van. Most jön egy medik, ő is megpusztult, jó van. Szegény tilk. Na de. Jó kezdődött ez a kör, úgyhogy így is kéne tovább folytatni. A D-kontroll pont fele nyomulunk. És más itt van Vandám. És Vandám is meghalt, jól van. Na, kinyitjuk tulajdonképpen a egész amerikai hadsereget. És az utolsó kontrollpontjukat, a D-kontrollpontot kezdjük el most húzni, amit most be is foglaltunk ebben a pillanatban. És hát most az A-kontrollpontnál vannak kisebb mozgolódások. Egész jó kis pálya lesz ez az Epicenter, legalábbis nekem nagyjából bejön. Elég jó kis részek vannak rajta, amiket elég jól be lehet lőni, tekintve, hogyha most az A-kontroll pontot foglalta be az ellenség, akkor valószínű, hogy vagy a C-re vagy a B-re szoktak nyomulni, általában a C-re, mert nem tudom, valami azt kedveli a népség. És ebből a medencéből csodálatosan be lehet lőni azt a bejáratot, úgyhogy de ezt az imént prezentáltam nektek. Jaj, az állás 146-107, és rohamosan nő tovább az előnyünk, közben a B-kontroll pontot is elkezdte húzni a amerikai gyalogság, úgyhogy már is nyomulok ide föntre. Egyrészt a level 3-as fegyóért, másrészt meg errefele fognak nyomulni, és már is ott van, és már is meghalt, jó van. Elég könnyű kiismerni ezt a pályát. Egy újabb ellenség, de hát most voltak annyian a társaim, hogy nekem nem nagyon kellett beavatkozni, és itt vagyunk a B-kontroll pontnál, és halálnyugalomban vagyunk. Hát ez egy elég izgalmas kis rész lesz ez a mai. Egyelőre még túl sok problémám nem volt az ellenféllel. Elég jó célpontok. Ja, Istenem, hát micsoda mészállás van itt, kérem szépen, hölgyem és uram, és nem mennek onnan az ellenfelek, nem mennek onnan, ott maradnak. Nyugodtan tűrik, hogy lelőjük őket. Nem semmi. Nem mindennapi bátorságról tesznek tanúbizonyságot, de most menni kéne megint a C-kontroll pont felé. Gyorsan felvettem egy egyes fegyót, de a hátam mögött, mint hogyha valami motoszkálás hallanék, úgyhogy... Ja, és az egyik kolléga meg is pusztult, úgyhogy meglapulok. Ó, jó van, sikerült ezt is likvidálni. Gyorsan level 3-as fegyó ismét. Olyan mérnök, olyan áldozat, húzzuk a C-t. Ah, és közben jön a fölzengés. Ja Istenem. Na, gyönyörű betűrkíteni, egy ellenség feltűnt, de hála égnek az egyik szvattársam besegített, úgyhogy ezt is túléltük. Idáig jó ez a meccs. Ja. Most a D-kontroll pont felé nyomulunk, ahol csend és hullaszag, jó van. Na, ezt is letudtuk. Merre kéne most menni, hát most a B-t húzta be az amerikaiak, a többiek arra nyomulnak. Egy kicsit besegítettem, hogy azért a előretörő egy darab amerikai gyalogost azért meg tudjuk állítani hatan. Egy kicsit kerülni fogok, mert van itt ilyen jó kis ösvény. De nézzük. Ó, és ott egy menekülő support. Nyilván tudta, hogy erre fogok jönni. Na. Ó, nem. Na, elég jó lett volna még gyilkolni. A mai adás egy kicsit különleges lesz a számotokra nézve, hisz olyasmit fogok tenni, amit idáig még nem nagyon tettem. Hát tulajdonképpen már 2 éve vagyok a BFU szerkesztője, és ez idő alatt azért nagyjából mindig önerőből meg tudtam oldani, hogy fejlesztem a gépemet, és ezáltal egyre jobb és jobb műsorokat tudjak készíteni. Hát sajnos a recessziónak, a gazdasági válságnak és a egyéb tényezőknek köszönhetően úgy néz ki, hogy ez a tevékenységemet, mármint hogy önerőből oldom meg, hogy javuljon a műsor minősége, formája és mennyisége, hát sajnos én már nem fogom tudni megoldani. Úgyhogy arra kérlek titeket, hogyha tetszett az, amit idáig láttatok, és úgy gondoljátok, hogy ezt azért érdemes lenne tovább folytatni, akkor majd a videó alatt
található megjegyzések rovatba, oda beírom a bankszámla számomat, és aki úgy érzi, hogy szeretne segíteni, az oda tehet fel ajánlást. Elsősorban most videókártyát szeretnék venni, és amit kinéztem, az 60 ezer, amit sajnos önerőből nem tudok megoldani. Ez van, gyerekek. De erről ennyit is, nem is szerettem volna erről többet beszélni. Remélem tetszett az, amit láttatok. Még egy adással szolgálok nektek idén, és erre az évre be is fejeztük a műsorszórást. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a túravezetésem újabb epizódját. A következő adásig a viszontlátásra. Sziasztok!